Sziasztok, Tamás vagyok, és ez itt újra a Tomcrafting. Ma egy ilyen kalapácsot fogunk elkészíteni. Tudom, hogy ez nem dekoráció, viszont a dekorációk elkészítéséhez szükséges eszköz. Lesz még néhány ilyen videó, amiben olyan eszközöket mutatok be, amiket felújítunk, vagy épp nulláról elkészítjük. Ezekre azért van szükség, mert bizonyos dekorációknál szükségünk van olyan szerszámokra, amelyekkel tudunk majd dolgozni, és ha már ilyen szerszámokat használunk, akkor miért ne tehetnénk egyedivé. Úgyhogy ez egy egyszerű videó lesz, lássunk is hozzá.
Elkészült a kalapács. Ez egy nagyon különleges kalapács, mert mi magunk készítettük. Nézzük meg, hogy mit tud. Igen. Így akartam. Ezzel végére is értünk a kalapács készítésének. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le a további hasonló tartalmakról. Nyomj egy lájkot, oszd meg a barátaiddal, és csatlakozz hozzánk a Facebook csoportomhoz, amit belinkeltem ide a videó alá. Köszönöm, hogy megnézted a videómat. Sziasztok!